Sziasztok! Amint látjátok, még akár diszkófénynek is megfelelne, mert annyi színű és annyiféle vonalat tud. Ez a, kérlek szépen, Max Light 4D lézer szintező, rengeteg tartozékkal, és hát nagyon sokat kínál a leírása alapján, így tartozékban is, meg tudásban is, de hát azért az, hogy mi van a papíron, meg hogy ténylegesen mit tud nyújtani, az nem feltétlenül esik mindig egybe. És hát az is egy különösen fontos szempont egy ilyen készüléknél, hogy napfényben is láthatóak-e a vonalai, hiszen sokszor az építkezések hát ugye nem beltérben zajlanak. Na de először bent a műhelyben megmutatom, hogy mi is van a csomagban. Ez is a Banggood-tól érkezett, velük is mostanra már kialakult egy olyan kapcsolat, hogy néha megkérdeznek, hogy küldhetnének-e valamit, amit éppen új termék náluk, és szeretnék megmutatni a nézőknek. Én meg hát ki vagyok én, hogy megtagadjam a lehetőséget, meg az a helyzet, hogy igazság szerint én is kíváncsi vagyok, hogy mi az, amit ilyen kevés pénzért lehet kapni. Ez például 18 000 forintba kerül, így kompletten mindenestől, egy csomó tartozékkal, állvánnyal, két tölthető lítiumos akuval, meg nem tudom, mindjárt megmutatom, hogy mi is van a csomagban, mert ez így igazából meglehetősen komplett. Most lekapcsolom, hogy ne világítson a szemembe. Egyébként van hozzá egy ilyen szemüveg is, hát ez mondjuk elég szar. Mindjárt megmutatom a kamerán is, hogy gyakorlatilag most vettem ki az acskóból, de már most olyan, mint hogyha full karcos lenne, vagy nem is tudom, ilyen nem igazán jól átlátszó. Itt van maga a kütyű, ezt majd mindjárt megmutatom közelebbről. Van hozzá egy ilyen kis háromlábú állvány, ami ekkorára kihúzható. Hát ez nem valami nagy, de arra jó, hogy például egy koszos környezetben az építkezésen ki lehessen rakni. Majd ezt is mutatom. Ja, meg még olyan, hogy még itt így még ennyit fel lehet rajta tekerni. Mondjuk így már egy kicsit dülöngél. De itt van egy ilyen csavar, ha azt meghúzod, akkor az megszorítja. Így összesen pont 1 méter magasra kerül a kütyű, és hát valójában ezzel ugye így pontosan állítható a magasság, mert ugye ezeknél a szintezőknél sokszor van az, hogy a vízszintes síkot azt egy bizonyos vonalba szeretnéd beállítani, mondjuk a következő téglasort, vagy nálam majd a pincénél a következő zsalukősort, például, hogyha rakja az ember, és annak a felső szintjét mondjuk akarod, hogy vízszintbe legyen, akkor ugye ezzel beállítod pont arra a magasságra, és akkor ott lesz pont a vonal, ahol kell. Úgyhogy ilyen szempontból jó, hát na, nagyon kis vékonyka, de igazából működik. És hát egy ilyen műanyag bőröndben van az egész. Ez olyan ráadásul, hogy elvileg egyforma ilyen bőröndöket itt ezzel egymáshoz lehet kapcsolni. Nem tudom egyébként honnan lehetne ilyen műanyag bőröndöt szerezni, hogy ehhez hozzákapcsolod, de minden esetre olyan. Na, és akkor mindennek megvan a helye. Az igazság, hogy itt egy kicsit, ezt már én vágtam le, egy kicsit faragni kellett ezen a szivacson, hogy rendesen beleférjen a kütyű a helyére, mert kicsit szűkebb volt a hely, mint kellene. A lényeg, hogy 2 darab ilyen akku van hozzá, amit egy ilyen töltővel lehet feltölteni. Ugye ez azért olyan szempontból jó, hogy 2 van hozzá, meg hogy ilyen cserélhető, hogy folyamatosan egész nap lehet vele akár dolgozni, mert amíg az egyik akut használod, addig a másik tud töltődni, tehát ez ilyen szempontból előnyös, és akkor ugye, ahogy láttad, függőleges irányba
is ugye keresztirányba tud két-két vonalat, és vízszintes irányba is, itt alul is, meg itt fölül is egy-egy különböző színű vonalat tud csinálni. És akkor meg még itt ezek a kis kiegészítők, amik vannak a készletben. Van egy ilyen nagyon kicsi kis állványka, aminek külön-külön az egyes lábainak a magassága egy ilyen menettel állítható, néhány millimétert, ugye ezáltal egy egyenetlenebb felületen is be tudod úgy állítani, hogy vízszintesen álljon, és ezzel pedig, nem tudom mennyire látszik a felvételen, így körbe forog ez a platform, tehát hogyha ráállítod a kütyüt, akkor ezzel így körbe lehet fordítani, anélkül, hogy ugye a vízszintességét elveszíteni. Egyébként itt a tetején is van egy ilyen kis vízmérték, ami látszik, hogy vízszintesen áll-e, de egyébként ezek a kütyük olyanok, hogy a belsejében van egy önbeálló mechanizmus, ami 3%-os dőlésszögig kompenzál, tehát csak nagyjából kell vízszintesen beállítani, és ő utána a saját belső mechanizmusa által beállítja magát mindig, hogy mindig a maga a vonalak, azok mindig pontosan vízszintesek, illetve függőlegesek lesznek, vagy ha nem tudja, mert annál a 3%-os plusz-minusz dőlésnél erősebben dől meg, ezt meg is mutatom. Hát ott most oké neki, ő jól mutatja, de hogyha így megdöntöm, most már kívül van azon a 3%-os tartományon, akkor azt ilyen sípolással jelzi, hogy nem stimmel, ő annál a dőlésszögnél nagyobb dőlésen áll, és olyankor ő nem tudja kiegyenlíteni, kiegyenesíteni magát, olyankor állítani kell rajta, állítani kell a lábakon, vagy az elhelyezésén, hogy meglegyen a megfelelő 3%-on belüli dőlésszög, és akkor viszont ő tudja mindig a tökéletes vízszintest és függőlegest mutatni. Na, és akkor ezzel ugye így körbe lehet forgatni. A következő kis tartozék az egy ilyen kis lapos platform, amivel így magasságban lehet állítani, nem tudom mennyire látszik, hogy ahogy tekerem, így emelkedik, tehát ugye ezzel gyakorlatilag, hogyha erre ráállítod, így simán ráteszed, akkor szinte a talajszintben lehet egy vízszintes vonalat készíteni, és ezzel a tekerentyűnek az állításával nagyon pontosan, néhány milliméteres pontossággal lehet szabályozni, hogy milyen magasan legyen a talajszinthez képest. Ezzel így beállítod, ráteszed. Meg még van neki egy ilyen kis tartója, ami egyrészt szintén ilyen körbe forgatható, ezzel, ennek a tekerésével ez a tetején lévő platform forog, és egyébként ez egy mágneses, és így mutatom közelről, hogy ugye így mágneses, majd mindjárt oda feltapasztjuk a Weldinger hegesztőgépre is megmutatom, de előtte annyit, hogy 3 ilyen tekerentyű van rajta, az egyikkel a feltapasztáshoz képesti dőlésszögét lehet állítani, látod? Így fölfelé, illetve lefelé, tehát hogy vízszintes irányban megfelelően álljon. Ezt lehet pontosan szabályozni ezzel a másik tekerentyűvel, ennek ezen a csúszkán az oldalirányú elhelyezkedését lehet szabályozni, ahogy tekerem, most így megy jobbra, megy jobb irányba, és ezzel a harmadikkal pedig ezt így körbe lehet forgatni. Nézd meg ide! Feltapasztod, és akkor így egy fémfelületre is ugye fel lehet tapasztani. Azt mondjuk mutatom, hogy ez itt ez a tekerentyű nem igazán szerencsés helyen van, mert itt közvetlenül itt van ennek a fém talpa, itt elég nehéz az embernek a kezével hozzáférni, de na, minden esetre ezzel ilyen különböző fémfelületekre feltapasztva is szuperül lehet használni. Van hozzá egy ilyen pici kis távirányító is, amivel a különböző vonalakat külön-külön lehet kapcsolni, a két vízszintest, vagy mindkettőt, tehát a zöld, a kék, vagy mindkettő egyszerre, és a függőlegeseket is, ugye itt van a zöld, és a piros, és mindkettő egyszerre, és így mind az összeset is lehet egyszerre
meg teljesen ki is lehet kapcsolni, meg ilyen villódzást is tud. Ja, és hogy hát pontos-e, hát ezt annyiban tudom nektek leellenőrizni, hogy van egy ilyen AEG szintezőm már itthon, ez csak egy zöld keresztvonalat tud, és egyébként azzal együtt többe került, mint ez a teljes készlet. A piros a Banggood-os, a zöld pedig az AEG. Hát így közelítjük őket egymáshoz, hát nagyon kicsi, mintha egy nagyon kicsi eltérés lenne bennük. Itt körülbelül itt egy vonalban vannak, és itt lent egy milliméternyi eltérés van köztük. Nem tudom, hogy melyik a pontosabb. Ez azt jelenti, hogy körülbelül ezen a fél méteren, hogy akkor 1 méteren 1-2 milliméter eltérés van a kettő kütyű által mutatott függőleges vonalban. Kb. 2 hete álltam neki kiásni a pincének a helyét, hát szerintem körülbelül a felénél tartok, hát itt 2 elég nagy földkupacon van már, vagy hát egy nagy egybefüggő kupac, ez szerintem van, hát biztos, hogy már több mint 5 köbméter, de hát még csak a talajszintig jutottam le, még onnan lefelé 1 métert kell majd menni. Erről is, magáról az ásásról, meg az ezzel kapcsolatos bonyodalmakról is lesz majd külön videó. Na nézzük, itt felállítottam arra a betonfalra, vetítünk némi vonalakat. Aha, ott van a zöld, látszik, fölötte a kék. Most nézzük a függőlegest. Hát látod, ott van próbálom mutatni, ott van a kék vonal, itt alatta a zöld vízszintes, és itt van a zöld függőleges, hát na, nem veri ki az ember szemét. Látszani látszik, de azért egyrészt körülbelül ilyen 2 méteres csak a távolság, ráadásul az árnyékos fal, hogyha ugyanezt a napfényes falon próbálnám meg, hát lehet, hogy ott nem látszik egyáltalán. Na most átfordítottam ide, hogy ide vetítsen, ahova ide süt a nap. Hát itt körülbelül 1 méter távolságban van a földtől, de egyáltalán nem látszik semmi. Hogyha így látod, árnyékot vetek, akkor itt van a kék vonal, nem tudom a kamerán mennyire látszik, itt van a zöld vonal, így azért látszik, de hát tényleg 1 méterre van innen, és így is alig, hogyha az árnyékot elveszem onnan, akkor a napsütésbe egyáltalán semmi nem látszik belőle, így 1 méter távolságból sem. Hát nem tudom, körülbelül egy ilyen mennyit lehetett bekapcsolva összesen, amennyit a videóban láttatok, egy ilyen 10 percnyit, ez alatt 6%-ot ment le a töltöttség, azt itt mutatja, van egy ilyen kis kijelzője. Úgyhogy ezzel lehet számolni, hogy azért ez a, mondtam én, egy akku mondjuk bírja 1-2 órát, de hát ugye cserélhető. Na hát így első körben ennyit tudtam róla elmondani, meg megmutatni, hát nem vagyok tőle oda, működik, ahogy láthattátok, vízszintes és függőleges vonalból is 2 különböző színűt tud, hogyha szükséges, akkor ugye ezeket egyszerre is tudja mutatni, és hát igazság szerint a funkcióját képes ellátni, az összes tartozéka is olyan, hogy ugyan műanyag, ez az állványka is ilyen kifejezetten vékony anyagból van, de igazából működik és betölti a funkcióját. Én ezt azért profi felhasználásra semmiképpen nem ajánlanám, mert szerintem ott nagyon hamar kiütköznének ezek a kis gyengeségek, hogyha tényleg napi szinten valaki folyamatosan használná, azt szerintem ez hamar, például ez a kis állvány is hamar lehet, hogy megadná magát, de ilyen itthoni felhasználásra igazság szerint ez teljesen jó lehet, ez a felszereltség, ez meg aztán bőven elég itthonra. Én ezt használni fogom a pinceépítés során, majd meglátjuk, hogy ez a viszonylag gyenge fényerő, ez elég lesz-e
így napsütésben. Hát láthattátok, hogy ténylegesen ahova oda süt a napot, már viszonylag közelről sem látszik a vonala. Igazából az a helyzet, hogy ez általánosan jellemző a kedvezőbb áru ilyen lézerekre, hogy kicsit nagyobb távolságból, meg kicsit erősebb napfényben már nem igazán szoktak látszani. Csak hát ez ugye szükséges lehet, hogyha az ember kint építkezik, de láthattátok, hogy beltérben viszont tökéletesen látható, teljesen élesek a vonalai, az AEG-hez képest is viszonylag pontos, tehát azért egy ilyen méterenként 1-2 milliméter eltérés lehet, hogy van benne. Hozzáteszem, hogy nem tudom, hogy igazából a kettő közül melyik a pontos, de minden esetre ennyi eltérés volt a kettő között. A lényeg, hogy na, hát láthattátok, hogy milyen. A linkjét beteszem a videó leírásába. Egyébként a Banggoodon hasonló árkategóriába nem csak ez van, hanem még egy csomó hasonló tudású készülék is. Nyilván a többiről nem tudok nyilatkozni, ezt láthattátok, hogy milyen. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó, ismét megismerhettünk egy kütyüt nagyon kedvező áron, és tulajdonképpen egy használható minőségben. Hogyha hasznos volt ez a videó, kérek egy lájkot, mobileszközről hype-olhatod is. Hogyha nem vagy még feliratkozva, akkor itt az idő, hogy megtedd, mert a videók jönnek folyamatosan, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!